Elbúcsúztatta 2007-ben beállított korábbi csúcsát a BUX, miután 30.540 ponttal új rekordot ért el az index novemberben, és a hónap végéig a 30.000 pontos érték felett tudott maradni. 210 milliárd forint értékben kötöttek üzleteket a befektetők a budapesti értéktőzsde részvénypiacán, ami jelentős bővülés az októberi 156 milliárdos forgalomhoz képest. A 21 kereskedési napon a befektetők átlagosan 10 milliárd forintos forgalommal üzleteltek. A vezető részvények teljesítménye vegyes képet mutatott. A Magyar Telekom 5,8, az OTP 0,7, a MOL 2%-kal tudott erősödni, miközben a Richter részvényei 2,5%-ot veszítettek értékükből. Eközben elindult a kereskedés az Alteo új részvényeivel, a Dunahouse pedig új kibocsátóként debütált a parketten. A tőzsdetagok részvénypiaci rangsorában ezúttal a Wood állt az élre 99 milliárd forintos forgalommal, második helyen a Concord, harmadik helyen pedig az Equilor végzett.